hogy Kovács István lesz a harmadik óránk vendége. Senki nem értette nyilván, hogy miről van szó, de amikor azt mondtam, hogy a Kovács Pista, akkor mindenki számára világossá vált, hogy miért pont őt hívtam. Beszélgetni a pincérszakma szépségeiről és rejtelmeiről, a vendéglátóhelyek, hogy nem mondjam kocsmák fontosságáról, mit fontosságáról, társadalmi küldetéséről. Kezdjük egy kicsit tényleg komolyan, Pista bátyám, a témát. Van társadalmi fontossága a kocsmáknak, és hozzá kapcsolódó kérdés, van-e kultúrája a korcsmának? Hát minden esetre üdvözlöm a rádióhét hallgatóit, benne sok barátomat, kedves vendégeimet. Hát igen, van. Emlékezzünk csak vissza jó pár évtizeddel ezelőtt, hogy az emberek szinte ott töltötték el a napjaikat, ott köttettek üzletek, ott köttettek nagyobb barátságok, és csendes kis szórakozó lehetőség volt az emberek részére. Bocsáss meg, hogy közbevágok. Helyese az a főként asszonyi vélekedés, hogy a kocsma csak arra jó, hogy lerészegedjék az ember? Vagyis mondjam, embere válogatja. Talán nem helyes, de ugye nagyon sok ember már most nem szórakozásként, hanem szinte ivásként használja a kocsmát, és hát mondjuk talán ezért a kocsmának hogy is említsem, vonzását elrontották ezek a duhaj vendégek közt lévő duhaj emberek elrontották, de régen viszont meghitt komoly barátságok és szórakozások alakultak ott ki. Hát mondjuk most is az éttermek szintjében talán még mondhatjuk, de a kocsmák sajnos már úgy elszaporodtak, tönkre mennek ilyen tekintetből, hogy tényleg csak kocsmák. Bár nagyon jó volna, mert összehozza az embereket. Úgy sportok kibeszélgetése, politikák megvitatása, és ez napi gondoknak a rendezésébe is nagyon sokan, nagyon kedves időt töltenek el benne. Azt mondod, amivel nagyon egyetértek, hogy egy kocsma, egy kulturált vendéglátóhely, legyen az akármilyen kis fapados is, az lehet egy társadalmi találkozóhely, ahol fontos dolgokat tudnak megbeszélni egymással az emberek. Annélkül, hogy említenél cégnevet, mert ugye ez itten nem a reklám helye. Van Hódmezővásárhelyen most olyan kocsma, amely megfelel ennek a kulturált kívánalomnak? Van. Hát mondjuk étterem szintén inkább. A kocsmákban kevesebbet találok már, hát mondjuk nem vagyok nagyon kocsmába járó ember, de abban már kevesebbet találok, de étterem szinten igenis vannak elég helyes és kedves vendéglők, vagy éttermek. Úgy tudom, hogy pontosabban tudom, hogy hosszú éveken, évtizedeken keresztül voltál pincér. Beszéljünk most egy kicsit erről a szakmáról, vagy ha úgy tetszik, hivatásról. Beszéljünk arról, hogy mi a pincér. Szolga, vagy egy olyan szolgáltató ember, aki ezt a tevékenységet egyenes gerinccel, méltóságát megőrizve és magas szinten tudja végezni. Hát igen, ez nem szolga gyakorlatilag. Ez egy olyan hivatás, amit élni kell. Ahol ott kell lenni, akkor a vendégnek a gondolatát kell lesni, nem szolgálni kell, kiszolgálni kell. Vendégnek a gondolatát, ha lessük, figyeljük, és hogy is fejezzem ki magam, észre kell venni a vendéget, és nem egy fizető embert kell benne látni, hanem azt az én jövőmet, ami nekem hosszú távon szükségeltetik abból a vendégből, hogy visszatérjen, jól érezze magát, hogy az, mintha, amit az előbb említettünk, hogy szórakozni és beszélgetni jönnek oda, mintha otthon volna, szinte ezt a szintet kell neki megadni, megteremteni. Kedves hallgatók, vendégemmel, Kovács Istvánnal, illetve a Kovács Pistával jókat derültünk ezen a nagyszerű, komoly zenei etűdön, ami most itten elhangzott, de természetesen szó sincs arról, hogy vedelésre bíztatnánk a Rádió 7 hallgatóit. Ez egy komoly kocsmológiai eszmecsere, amit most éppen folytatunk, és ennek keretében kérdezem továbbra is, hogy pontosabban most kérdezem először, hogy vannak-e a kulturált szórakozásnak, ezen belül is a kulturált ivásnak szabályai. Mert ugye az biztos, hogy nem kell minden embernek abstinensnek lennie, lehet mértékkel és kulturáltan inni. De hogyan?
Hát igen, már most, amit az előbb beszéltem a kocsmalógiában, hogy talán azért is járnak a kocsmába, hogy igen, keményen beszoktak néhány emberek szívni, hát ugye ennek nem ez a módja. Elmegy az ember, és nem tudom, hát mint a nagyon régi időkre emlékszek, az a 40-50 évre vissza, hogy egy liter bornál 4-5 ember órák hosszáig el tudott beszélgetni. Néha előkerült a kártya, és így kicsi vonatkozásba, de egyébként is el tudtak beszélgetni. Nem, kérem, megittak 2-3 üveg bort, úgy négyen, és akkor szépen hazamentek, és örömmel testálták, hogy nekik eltelt a napjuk, és kellemesen. Hogy most is így lehetne ez, mégis majd sokan is vannak most is, akik valóban csak azért használják, hogy összejönnek, társalognak, egy kis tánc, egy kis zenehallgatás, bár már most a zenehallgatás is átment rockba, tehát keményebb zenékbe, de a zenehallgatásba, és akkor tényleg nem kívánja úgy az ember a részekedést, hanem csak hogy a jó társasági ivászatot. Ez pedig a hosszabb italoknak, mind a bornak vagy a sörnek a fogyasztása teszi lehetővé, nem pedig a tömészeszeknek a kemény ivása. Az imént beszéltünk arról, illetve elmondtad, hogy nem kizárólag megélhetési forrásnak tekintetted a pincérséget, vagy egyáltalán a vendéglátóipari szakemberkedést, hanem komoly szakmának, hivatásnak is talán. Most kérek szépen egy ilyen szakmai önéletrajzot, hogy hol mindenhol dolgoztál te. Hát szinte elsorolni egyelőre nem Bocsáss, biztos, meg hogy csak tudom. köhögni fogok. Elsorolni nem mindent tudnám, mert igen sok helyen, mert szabadsághelyettesítés és a többi. Hát én valahol a Szamárléta legein kezdtem, mert voltam csapos, utána kerültem később, utána lettem felszolgáló. A legelső kezdésem a békes öntésébe volt, a vendéglátónál folytatod. Vendéglátónál történt, és mint csaposként indítottam el. És nagyon jól éreztem magam, mert rengetegen voltak, sok jó barátokat, ismerősöket szereztem rajta keresztül. És nagyon megtetszett a szakma, utána, hát akkor gyorstarpalói iskolák voltak, és mint a pincérséget is ott tettem. A Kassa Ernő bácsi volt az igazgató a vendéglátónál, és ő javasolta, hogy azt, hogy menned kell, fiam, menned kell, mert nem lehet itt megállni a pult mögött. És azt utána békébe bekerültem, mint tanuló, mondhatom így, és ott egész kellemes tanítómesterek voltak, mint a Gilice bácsi, Tóth Gyuri bácsi, sőt, Szendrei Pista, sorolhatnám így őket többet is. Hadd vessem közbe a kérdést, hogy a békéért, illetve a fekete sasért nem fáj a szíved? Megmondom őszintén, nagyon rosszul esik. Nagyon egy patináns épület a város központnak. Így elhanyagolni és kihasználni, tönkretenni. Attól tartok, hogy ez megint egy olyan privatizációs visszáságú helyzetbe adódik, mint nagyon sok ilyen épület. Hát miért nem lehetne ezt? Szinte én biztos vagyok benne, hogy a városnak ezek a régebbi emberei adományból is szinte föl tudnák újítani, csak egy ilyen kérést kéne föltenni a város polgármester részéről, vagy bocsánat, nem túl személyeskedni, nem akarok, hanem a város vezetősége részéről kellene egy ilyen adományhoz jutni. Szerintem biztos, hogy meg lenne a megoldás, hogy föl lehetne azt újítani és visszahozni régi állapotába. Azt mondja Szikora Robi itt ebben a dalban, hogy szeretlek is, meg nem is. Na most milyen az a vendég, akit nagyon szeret, a pincér vagy a vendéglátós, és milyen az, akit nagyon nem? Hát, hogy is mondjam, tulajdonképpen minden vendéget lehet szeretni. Nem ő neki kell én hozzám alkalmazkodni, mint felszolgálóhoz, hanem felszolgálóhoz. Látni kell. Tehát egy kicsi szíjés dolog is van ebben, mert meg kell ismerni a vendéget, bele kell látni abba a vendégbe is. És bármikor bemegy egy étterembe a vendég, ha annak köszönünk, már fogadjuk, akkor már jó vendég lehet belőle. Jó vendég lehet belőle, és jó vendég lesz belőle, biztos észrevesszük. Mert mindig az volt az elméletem és a veszőparipám, hogyha észrevesszük a vendéget, ha már oda köszönünk neki, fogadjuk, tud türelmesen várni. És ez ment is. Hát rossz vendég, hát van. Vagy azért, mert berugott, vagy ideges állapottal jött már oda, mint ez van rossz vendég. Na már kezdtem félni, hogy az a kiváló pincérreflex, amely rád jellemző, az belép, és egy ilyen síma nyelvű, ilyen nagyon udvarias választat
biztos vagyok benne, hogy van rossz vendég, biztos vagyok benne, hogy van olyan vendég, akit bizony alkalomattán ki kell penderíteni. No, hát azt lehet, hogy én csináltam rossznak, mert többet engedtem meg neki, mint amit illet volna, talán az ivászattal kapcsolatosan, vagy nem viselkedtem vele úgy, mint pincér. Vagy tényleg, hát vannak azért tényleg arrogáns emberek is, akik talán el se fogadjuk. Nekem nagyon sok esetben volt ilyen, hogy be se engedtem már ezeket az embereket, mert szinte az ekkora várost ismer az ember, aki hozzánk jár, pláne, hogy a városban megismer az embereket, aki hozzánk jár, és akkor már be se engedi az ember is, akkor nincs gondunk vele. Hogyan lehet megszokni azt az életritmust, amiben ugye hol nappal, hol éjszaka dolgozik az ember, amikor nem úgy van, hogy reggel 8-ra elmegy munkába, és délután 4-kor letészi a lantot? Kimondottan szeretni kell a szakmát. Ennyit tudok rá mondani, meg lehet szokni. Meg lehet, mert csak akarni kell. Mindent. A Rádió 7 Szőttes című műsorának vendége Kovács István, akitől hamarosan meg fogom kérdezni azt is, hogy a feleség, a család mit szólt ezekhez a bizonyos éjszakákhoz és nappalokhoz. Előtte azonban azt kell, hogy megkérdezzem, hogy ugye téged, a Kovács Pistát mindenki, mint elkötelezett vendéglátóst emleget. És most meg azt hallom, hogy nyugdíjas. Mi a csuda ez a nyugdíjasság? Ezt lehet csak így abba hagyni? Hát szóval nem magamtól történt ez orvosi javaslata történt, mert elég sok betegséget összeszedtem, ami volt szív probléma, cukor probléma, és deszken voltam, 100 főorvosú javasolt, hogy abba kéne ezt a hajtást hagyni, mert vagy a pénz szaporodik, vagy az élet fogy. Így is ez 87-ben ennek a sugalatára hagytam abba. Sokszor visszatér bennem a kis ördög, hogy jaj, de jó volna csinálni, de úgy nem döntöttem arra sorsra, hogy csináljam tovább. Jól el vagyok, nem panaszkodom, hál' Istennek, nem is vagyok beteg. Pista bátyám, megint csak meg kell kérdeznem, hogy én úgy tudom, hogy saját üzleted, tulajdonodban lévő üzleted soha nem volt. A Hódtava az volt szerződésben a tiéd, úgymond, és azt lehet mondani úgy, hogy a tiéd, de olyan igazi saját, az nem volt. Be lehet fejezni egy ilyen nagyívű vendéglátós pályát, anélkül, hogy az embernek egy akármilyen kicsi kis saját üzlete lenne? Igen, mert azért is fejeztem be, mert tudtam, ha én nyitok egy üzletet, én ott vagyok állandóan. Úgy, mint itt is mindig, a Hódtavában is reggeltől estig, a szabadságra nem jártunk, de mindig ott voltam. Azt hittem, hogy akkor megy jól, ha ott vagyok. Pedig az ment volna, olyan szépen be voltak, nagyon kellemes, becsületes munkatársaim voltak, akik tudták csinálni annélkül, hogy ott ne legyek, de ott szerettem lenni. És ez ugyanaz, tudtam, hogyha nyitok egyet. Biztos, hogy ott vagyok reggeltől estig, mert valahogy én szerettem az emberek között forogni, most is szeretek tulajdonképpen, de szerettem az emberek között forogni. Látni szerettem azt a munkát, amit csináltunk, hogy tényleg mindenki meg legyen elégedve, azon dolgoztunk. Nem is annyira a pénz érdekelt, mert mondok, az se hátrány, de nem a pénz érdekelt, hanem inkább az, hogy hónap is visszatérjenek, és hát valahogy ők is a vendégek is úgy emlegessék ezt a helyiséget, amire szívesen jönnek, amit épp az előbb beszéltünk a múlt percekben. Na most jön majd hamarosan az a bizonyos feleséges, családos kérdés, de csak zene után, jó? Jó. Azt mondtam, hogy zene után, de ez annyira idevágó zene, hogy beszéljünk erről zenében, jó? Szóval mit szólt a feleség, mit szólt a család, hányan is vagytok a családban? De 5-en vagyunk tulajdonképpen, mert nekem ez második házasságom, és mind a kettőnknek volt első házasságból. Egy család is van, egy közös. Hát úgy történt ez, tudod, hogy ő is a vendéglátás területén járkált, és jött velem dolgozni, tudod, és szinte együtt volt a család, kicsit nem voltak problémák, mert ott láttuk egymást, kocsmába szerettük egymást, úgy éltük. Ja, ott is született a... Hát a legkisebb az ott is született. Már nem a gyerekre gondoltam én, hanem a kapcsolat, a szerelem. De ezek szerint a gyerek is. Igen, a gyerek is, igen, a közös gyerekünk az ott, de igen, ott született szinte ez a kapcsolat közöttünk kocsmában, tehát kocsmai kapcsolat volt. Hogyha esetleg, kedves feleséget, hallgat minket, akkor, ha nem ért egyet ezzel az egész dologgal, akkor a 243-262-es telefonszámon tiltakozhat. Nem ébresztelek én. A Rádió 7 Szőttes című műsorának vendége Kovács István vendéglátós.
És tekintettel arra, hogy én ugyan felajánlottam a lehetőséget, de a 243-262-n a kedves feleséged nem tiltakozott, ezért nyugodtan vehetjük, úgyhogy egyetért mindazzal, amit elmondtál. És nem tudom, hogy egyetértesz-e azzal, amikor én összefoglalom a beszélgetésünknek a lényegét. Ugye elmondtad azt, hogy a vendéglátós szakma, a pincérkedés nem szolgaság, hanem szolgálat. Tehát lehet egyenes derékkal, egyenes gerinccel önérzetét megőrizve végeznie bárkinek. És egyetértettünk abban is, hogy a kocsma nem feltétlenül fertő, és egyetértettünk abban is, hogy vannak kulturált szórakozási formák, és vannak kulturált évási szokások is. Ugye mondhatom azt, hogy mi most ketten itt a Rádió 7 stúdiójából erre bíztatjuk a vasárnapi ebédhez készülőket. Úgy van, igen. Fejtsd ezt ki bővebben, légy szíves.